A Fidesz vezetője, a korábbi kormánypárt vezetője Orbán Viktor. A félmenedzsment az a családja. És ez nem helyes. Tehát, hogy ez nem szokott jó irányba menni a legtöbb cégnél. Nézzük a nyertest, a Tisza párt vezetőjét, Magyar Pétert. A munkáltatóknak szerintem ő az ideális. Tehát ő az, aki a semmiből épít valamit, de ő különben tipikus startup cég. Nézzük meg Dobrev Klárát. Nem tudott időben visszalépni, és mondom, ez cégekben is nagyon-nagyon gyakran van. Köszöntöm a Millás reggeli YouTube csatornájának nézőit. Túl vagyunk a választásokon, de azt hiszem még elég sokáig fogunk beszélni az eredményekről, az előzményekről, kampányról, meg természetesen az új kormány programjairól. Most mi egy érdekes nézőpontot választottunk, azt fogjuk megvizsgálni HR szakember segítségével, hogy mi lenne, hogyha egy ilyen politikus, akikre voksoltunk, akik a kampány szereplői voltak, vállalatokat vezetnének. Hiszen a politika sem más, a kormány sem más, ugyanúgy vannak szervezeti struktúrák, ugyanúgy vannak vezetők, vannak alatta csapatok, vannak döntések, nyertesek, vesztesek, tehát elég komoly párhuzamot lehet találni a politikai élet és a vállalati között. Ezt fogjuk megnézni most, nem mással, mint Deák Andreával, a Green Search ügyvezetőjével. Szia! Szia! Érdekes felvetés ez ugye, hogyha azt nézzük, hogy vezető-vezető, politikai vezető, vállalatvezető, mennyiben térnek el azok a vezetési stílusok, amik mondjuk egy-egy vezetőt jellemeznek. Szerintem vegyük górcső alá azokat a pártokat, akik egyáltalán indultak, most szerencsénk van, mert nem volt annyira sok, hogy az ő vezetőiket és a vezetői attitűdjeiket vizsgálva nézzük meg, hogyha így betennénk őket valamiféle vállalat élére, akkor ott mi történne. Ugye az még talán egy picit pontosíthatjuk, mert majd mire ez ugye kimegy rendesen, az még talán 1-2 hét, de most ebben a pillanatban 2 héttel vagyunk a választás után. Itt, amit te is mondtál, itt még tele érzelmekkel, szépen csökkenőben azért, tehát szerintem kezd normalizálódni. Én azt gondolom, hogy ez nyár végére le fog csendesedni. Mindenki elmegy szabadságra, pihen, eldönti, hogy a fókusz azért mégiscsak máshol van, mint az, hogy nap mint nap azt nézzük, hogy milyen politikai hírek vannak. Hogy ez mindenképpen, talán ez fontos lehet, hogy most még azért nagyon itt vagyunk az elején, és éppen ezért frissek is az információk. Hát ez olyannyira fontos, ugye, hogy arról is fogunk beszélgetni, hogy kell szépen nyerni, szépen veszíteni, ugye, hogy milyen viselkedés mintákat érdemes felvenni, melyeket érdemes kerülni, és igaz, ez megint csak a párhuzam a politikai életben is, akár nekünk választókként, a közösségi médiafelületeken, akár vállalaton belül ugye alkalmazott is, vagy azon csapatrészeként, ahol vagy a nyertes, vagy a vesztes oldalon vagyunk. Hát akkor nézzük, megkezdjük talán a korábban legnagyobbal, hát most már nem akkora, ugye a Fidesz vezetője, a korábbi kormánypárt vezetője Orbán Viktor. Hát igen, ő vele azon nagyon egyszerű, hogy nagyon éles, hogy ő milyen. Tehát ő alapvetően egy kézben tartó hierarchikus vezető, aminek vannak előnyei és hátrányai értelemszerűen, de az látható volt, hogy neki volt egy elképzelése, ahhoz szerzett maga mellé embereket, tiszta volt a cél, tehát megvolt, hogy mit akar, és ahhoz adott kereteket, és ebben működtette. Tehát ez alapvetően különben a cégeknek még ma is a legnagyobb részére igaz. Ez, és akkor most átkonvertáljuk egy cég vezetővé, akkor ez mennyiben, milyen típusú cég élén képzeljük el őt, az ilyen típusú vezetőt, vagy milyen részterületeken lehet jó, és hol esetleg hátráltató az ilyen típusú magatartás? Mindenképpen lehet jó, amíg a cég nem növi túl magát egy picit. Tehát általában azok a vezetők szoktak így működni viszonylag hamar, akik alapítanak egy céget, és akkor ugye ők ahhoz szereznek embereket, és utána ezt a céget stabilan működtetik. A probléma ott szokott jönni, amikor ez a cég egy picit már túlnő, ő rajta is, tehát egyszerűen létszámban, működésben, üzletágakban, tehát sok üzletág lesz, sok ember lesz, sok vezető lesz, nagyon sok csoport lesz, és akkor elkezdődnek azok a problémák, hogyha ő még mindig mindent át akar látni, nem fog tudni. Ez azt jelenti, hogy vakfoltjai lesznek, és őt is egy picit meg tudják vezetni.
Tehát ő már információkból dolgozik, de amit másoktól kap, hiszen ennyi információt már nem tud egy kézben kezelni. És itt nagyon fontos lenne, hogy a bizalom, hogy ugye milyen emberek veszik körül, és ezekben az emberekben mennyire lehet megbízni. Ezt nagyon nehéz aztán már kontrollálni egy idő után, és tulajdonképpen ezt láttuk most itt a választásoknál is, hogy pillanatok alatt esik szét az egész. Tehát ez itt a tanulság, az mindenképpen az egy cég életében is, hogy nem érdemes úgy felépíteni hosszú távon, főleg a nagyobb cégeket, hogy hierarchiában, vagy csak hierarchiában, mert aztán lehet egy cégen belül osztályok, amik megint mert a hierarchia alá mindig ugye valami negatívumot gondolunk, de a hierarchia különben egy tiszta rendszer tud lenni, ha az jól működik, mert mindennek megvan konkrétan a felelőse, hogy abba a csoportba ki tartozik, azoknak mi a feladata, ők mit fognak csinálni, mibe dönthetnek, vagy mibe nem dönthetnek. Tehát önmagában a hierarchikus felépítés, ez nem egy rossz felépítés. Az a rossz, hogyha valaki körömmel, tehát minden áron azt akarja, hogy így maradjon, és mindenről tudni akar. Ez baj. Tehát egy idő után el kell engednie, és maga alá nagyon-nagyon komoly és jó szakembereket kell berakni, és ez szokott még lenni például ott, ahol a tulajdonos egybe az ügyvezető. Nagyon sok cégnél ezt látjuk, hogy akkor a félmenedzsment az a családja. És ez nem helyes. Tehát hogy ez nem szokott jó irányba menni a legtöbb cégnél. Tehát nem veszik jó szemmel azok se, akik különben még ott dolgoznak, és szerintem nekik sem igazán ideális ez a felépítés. Igen, még az elején akartam mondani, hogy nem akarunk itt politikai elemzéseket csinálni, nem vagyunk politológusok, de ez egy kicsit tényleg úgy hangzott, mint hogyha így leírtad volna talán a Fidesz vesztésének az okait, azt, hogy mennyire egykézben volt, mennyire ezek a vakfoltok, amiket nem látott, és itt majd a fiatalokra kitérünk, akik nagyon nagy erőt képviseltek ezekben a változásokban. Hát igen, és fontos azért azt tényleg látni, hogy milyen pillanatok alatt fordulnak el tőle most az emberek, mintha nem is együtt lettek volna. Igen. És az is várható volt, hogy az ilyen típusú vezető, és úgy tűnik, hogy ő is ezt az utat követi, nagyon nehezen tud veszíteni, sőt nem is tud talán, és el fog tűnni. Tehát ő ahogy jött, és amilyen volt a 16 év, ha most róla konkrétan beszélünk, lehet, hogy egyszerűen így a semmibe fog elmenni, mert ő nem fog beülni sehova. Tehát ugye az ideális az lenne, és akkor mondjuk azt, hogy mi lenne az ideális, hogy egy idő után, amikor a szervezet túlnövi magát, akkor ha még te nem vagy annyira tapasztalt és szenyor, hogy te mondjuk egy tanácsadója vagy szakértője legyél a cégnek, csak egyszerűen nagyon gyorsan nőtt a cég, akkor megbízható emberek kellenek alád, akikkel nagyon jól szakmailag együtt tudsz dolgozni. És ők kvázi jelentenek neked, most a szó jó értelmében. Hogyha ezt nem tudod hogyha már elég idős vagy, bocsánat, akkor viszont ezeknek az embereknek a háttérbe kéne vonulni, és egyszerűen a tudásukkal kéne segíteni ezt a szervezetet, jelen esetben mondjuk a Viktornak magát a pártot. De a kérdés, hogy van-e még értelme, vagy neki van-e még ereje ehhez, vagy egyáltalán akar-e még ezzel még egyszer foglalkozni, mert azért azt se felejtsük el, hogy ő is most már 60 még lesz éves. a bázisa, amire tud építkezni, ugye ez is fontos. Politikától azért itt egy kicsit másképp működik egy vállalat, ugye itt könnyen lehet, hogy tényleg politikusok jönnek, mennek, tehát eltűnnek egy bizonyos éra után, de a vállalatvezetőknél mi történik? Ott a vállalatot teszi tönkre, és majd továbbáll, és valahol esetleg megint kap egy menedzsment munkát. Tehát szó szerint, tehát sajnos az szokott lenni, hogy nagyon sok esetben ezek a cégek tönkre mennek. Tehát nem képes átadni, igen, vagy nem képes megbízni emberekben, és szép lassan így elolvad a cég. Akkor nézzük a nyertest, a Tisza pártvezetőjét, Magyar Pétert, aki hát gyakorlatilag se a pártja, se ő nem volt 2 évvel ezelőtt sehol, tehát egy elég gyors növekedés és győzelem van mögötte. Őt hogy írjuk le, illetve ezt a vezetői stílust, és hol lenne bevethető? Gondolom, ő alapvetően... Ilyen eredményessége mindenhol. Igen, tehát a munkáltatóknak szerintem ő az ideális. Tehát ő az, aki a semmiből épít valamit, a személyiségével, a habitusával, a karizmájával, azzal, hogy iszonyatosan akar. Tehát itt tudni kell, meg hát tudjuk mindannyian, hogy őt azért nagyon lenézték. Nagyon azt mondták, hogy mit akar itt ez a kis senki. És ő ebből nem az volt, hogy elvonult, és azt mondta, hogy na jó, hát akkor
tényleg én vagyok a kis senki, vagy mit akarok én, hanem nem tudom, tripla erőben fölszívta magát, és azt mondta, hogy már pedig én megmutatom. És hogyha valaki látta a róla készült filmet, akkor ott nagyon szépen kiderült, hogy tényleg mennyire a semmiből építkeztek, és voltak értelemszerűen dolgok, amik szerencséjük volt, hogy így alakult, de én mindig azt szoktam mondani, a Millás reggeliben is nagyon sokszor beszélgettünk erről, szerencséje annak van, aki csinálja is, aki keresi a feladatot. Tehát ő mindenképpen egy olyan innovatív, de még lehet, hogy nem az innovatív a jó szó, de egy olyan ember, aki magával tud rántani embereket, azok követik, tehát ő a tipikus vezető, akiért túlórázol. Igen, az látszik már most, hogy amit szerintem nagyon sokan kíváncsiak lennének rá, hogy ő ilyen projektszemléletű sprinter, tehát most valamilyen ezt a fejébe vette és gőzerővel megcsinálta, és nem tudjuk, hogy mire van utána, hogy ez a lendület, ez tud-e maradni és tud-e működni, vagy ő eleve ilyen, és amit csinál, azt így csinálja. Szerintem, és ilyen szempontból a kormányzása is eredményes lesz. Én azt gondolom, hogy valakinek, családjának, gyerekeinek bizonyítani akar. Ő addig fog ezen az úton menni, amíg azt nem érzi, hogy ő bebizonyította, vagy akár a másik oldalról egy visszajelzést kap, hogy igen, ez tényleg rendben volt. Értelemszerűen ez a sok ember, aki most őt szereti és elismeri, azért az már önmagában is egy óriási elismerés. De biztos vagyok benne, hogy neki vannak titkos, és megint a szó jó értelmében titkos vágyai, hogy kik ismerjék el. És ő addig fog menni. A másik az, hogy az ő családi hátterét megnézve olyan családból jön, ahol egy nagyon értelmiségi, egy képzett emberek vannak mögötte, és ahogy ő el is mondta, erre biztos emlékszel, hogy ő kvázi Battyányi-féle működést szeretne megvalósítani, tehát hogy benne van egy nagyon idealisztikus elképzelés is. De az ilyen típusú emberekbe kell is, hogy legyen, mert különben nem mész neki ennek a feladatnak. Ebben, és most megint egy cégre vetítve, hosszú távon lehet kockázat, hogy esetleg annyira megy, és annyira bevállalós, hogy ezekből lehetnek esetleg komoly kockázatok? Szerintem nem ez lesz a kockázat. A kockázat az lesz, hogy az embereknek iszonyat nagy az elvárása most. És ezt nem biztos, hogy tudja olyan gyorsan teljesíteni, hogy meg a mögötte álló, most már ki lehet mondani, szakértői kormány, hiszen látjuk, hogy ő egy szakértői kormányt épít föl maga mögött. Aztán már csak 4 miniszter hiányzik, amikor mi beszélgetünk. Így van, de hát eddig azért mindenki a saját szakterületéről jön, tehát látszik, hogy ő ezt a típusú kormányzást építi föl. És látszik is, hogy mindenki elmondja, ugye most a legutolsó a Vitézi Dávid, hogy mindent meg fog tenni, de nem tudja megígérni, hogy egyik napról a másikra. És szerintem ez az, amit el kell fogadni az embereknek, és ha ezt ügyesen tudják kommunikálni, de közben tudnak részeredményeket felmutatni, tehát azért tudnak az emberek örülni, és látják azt, hogy valami halad, akkor ez nem fog elbukni. De ő különben tipikus startup cég. Aha, igen. Tehát ő az, amikor a nullából építünk, előre megyünk, embereket szerzünk hozzá, és olyan lelkesítő, a saját személyiségünk olyan hiteles és lelkesítő, hogy követnek minket. Mondom, ő a tipikus vezető, akiért túlóráznak az emberek. A veszély valóban itt van, hogy az elvárás lesz túl magas vele szemben, már most magas, igen. És ezt tudja teljesíteni. Világos. Nézzük meg Dobrev Klárát. Én őt nem tudnám így leírni, úgyhogy jó is, hogy itt vagy több szempontból ez a te szakterületen, és tőled várjuk, hogy kicsit jellemezd az ő vezetői habitusát. Nekem teljesen olyan volt, hogy így ilyen, azt a propagandát és azt a kampányt viszi, amit összeállítanak neki. Van egy fókusz, ők a baloldali embernek baloldali pártot, és ezzel nyíl egyenesen előre. De nekem nem jött le az, hogy mögött milyen vezetői attitűd van. Keményen vitte, tehát ehhez nagyon ragaszkodott. Ő nekem gondolom, hogy sokunknak egy picit csalódás, hogy nem tudta elengedni. Mert alapvetően azt gondolom, hogy az nem mondható el róla, hogy ő nem egy értelmes ember. Mert abszolút értelmes, tájékozott, borzasztóan küzdött dolgokért. Tehát ő egy szakértői kormányba például egy tökéletes lehetett volna valamilyen posztra, ami valószínűleg most már nem fog megtörténni vele. Ő is eltűnt, ugye? Nem is hallunk róla, lemondott, igen. És nem is tudunk róla semmit. Végtelenül nehezen viseli az ilyen típusú ember a csalódást.
mert hogy ő is tudja, és biztos vagyok benne, hogy ő is tudja, hogy nem lépett időben vissza. Tehát az ilyen típusú vezetők, ezek azok, akik körömmel ragaszkodnak ahhoz, hogy mondjuk egy projektet végigvigyenek, hogy egy ötletet végigvigyenek, akkor is, amikor már látszik, hogy ez nem biztos, hogy meg tud valósulni. Csak ugye itt most a tét volt egy picit nagy, és látható volt. Tehát kívülről az ember azért ezt látta, hogy ez nagy valószínűséggel ez egy bukás lesz az ő számára, de ő nem látta, nem ismerte föl. Szerintem én annyiban nem tudok rá haragudni, hogy ő biztos úgy érezte, hogy annyira sokat belerakott. Tehát azért, ha a kampánynak ugye az egész folyamatát nézzük, azért neki voltak mindenféle kutatómunkái, utána ment, kérdezte, próbálta információval segíteni, akár különben a másik oldalt is, tehát hogy ő oda tette magát, de nem tudott időben visszalépni, és mondom, ez cégekben is nagyon-nagyon gyakran van. Tehát nem tudunk elengedni projektet, nem tudunk elengedni ötletet. Aminek aztán szintén veszteség vagy csalódása. És veszteség, és ő is csalódik, és mindenki csalódik, és tulajdonképpen egy tehetséges ember így eltűnik. Kicsit érzek párhuzamot, majd Kovács Gergelyt is górcső alá veszünk, de előtte azért van még egy Torockai László, hogyha így a nagyságrendbe haladunk, bár akkor Klára sem volt jó helyen, mindegy, ebben nem akarok belebonyolódni, Torockai Lászlónál tartunk, ez a lényeg. Ők is gyakorlatilag mondhatni, hogy egy témára fókuszáltak, ez a család, haza, egyebek, magyarság, és ezt vitték. Ennek volt is bázisa ahhoz, hogy elérjék azt az eredményt, amit. Igen, ők tipikusan az a gondolkozás, amikor tudod, vagy nagyon szereted őket, vagy nagyon nem. Tehát, hogyha egy ilyen társaságba bemész, és az most mindegy, hogy ez most éppen egy párt, vagy egy cég, ott rögtön fogod érezni, hogy te itt jól érzed-e magad, vagy sem. Tehát ők egy nagyon éles értékrenddel rendelkező emberek, az ilyen típusú emberek, akik nagyon viszik azt a vonalat, amit ők elképzeltek, és ehhez próbálnak embereket szerezni. De ez itt mindig egy kisebb kör lesz különben, akit meg tud szólítani, tehát én nem gondolom, hogy bármikor ő tud egy nagy pártá válni. Akkor ő egy jó marketinges a cégbe, aki jól fókuszál egy célcsoportra, és azt tudja célozni jól. Így van, ő arra lenne nagyon jó, az ilyen típusú ember, nem ő személy szerint, hogy egy szervezeti kultúrát kialakítson. Tehát neki annyira nagy ez az identitás, és az értékrend fontossága, hogy akik azért felelősek egy cégben, hogy a szervezeti kultúrával foglalkozzanak, ezek ugye általában valahol a HR és a marketing különben, tehát hogy ezt jól érezted, igen, ő erre lenne jó. Tehát valami ilyenfajta dologra, mert amiben gondolkozik, azt nagyon akarja. Csak nagyon sokszor olyanok az értékrendjeik, amivel kevesen tudnak azonosulni, és ez jött le most is. Tehát van, aki tud vele, de van, aki meg nagyon nem. Tehát, hogy náluk ugye ez a két véglet van. És akkor akit már említettünk, Kovács Gergely, ő ez nekem a félresiklott startupper, aki nem ragaszkodott sokáig valamihez, amit benézett gyakorlatilag. Tehát olyan, mintha már a tervezés elején rosszul mérte volna fel a dolgot, de akkor is beleállt, és ment, és csinálta, és most nagy bajban van a pártja. Hát igen, és hát valószínűleg, tehát én azt jósolom, hogy megszűnnek, de azért nem vagyok jós, Hát nagyon nehéz ebből fölállni. És ebből nehéz fölállni, igen. Én úgy hívom őket egy picit a kreatív workshop, ami nagyon jó, de egy picit ugye tudjuk kapcsolni valóban a Klárához. Ő se tudta elengedni. Nem láttam a motivációt, hogy miért nem. Tehát a Kláránál sokkal jobban megéreztem azt, vagy én azt gondolom, hogy ott neki mi volt a motivációja abban, hogy nem engedte el. De egy olyan párt, aki mindig a humorra, az iróniára épített, és igazából azért olyan nagyon komoly dolgokat nem láttunk semmilyen terveikben. Én azt gondolom, hogy ebben a szituációban az lett volna a rendes, és az lett volna számára is a jó, hogyha ő ebből most visszalép. De főleg azért is, ugye, és ez nagyon érdekes lehet ilyen céges párhuzamban, hogy nagyon sokan mondták az elején neki, hogy ezt nem kéne csinálni, nem kéne menni, mert nem jók az esélyeik. És mégis beleállt,
Tehát Igen, mondom, nem értem a motivációját, ugye sokan bántják őt azzal, hogy itt jött ki, hogy ő is mégiscsak egy megélhetési politikus. Lehet, hogy reménykedett, hogy lesz hogy ebbe a nagy kavalkádban mégis lesz annyi szavazójuk, akinek nem kell ez a harc, ami ment ugye a két nagy párt között. Viszont itt annyira elege volt az embereknek láthatóan, hogy most tényleg azt mondták, hogy hát aranyosak vagytok, de nem szavazunk rátok. Tehát biztos vagyok benne, hogy most is van, aki szimpatizál velük. Persze, tehát nem erről van szó. És annyira szimpatikusak voltak. Igen, de mégse. És ők különben a céges dologban valóban azt szintén jól mondtad, hogy ők egy startup típusú emberek, akik ugye van egy baromi jó ötletük, és azért is hívom őket ilyen kreatív workshopnak. A probléma ott kezd el jönni, amikor konkrétumokat kell lerakni, és főleg határidőkkel kell dolgozni. Tehát akkor nagyon sokszor az ilyen típusú vezetők... Akkor validálni kell az értéket, ha már startuperket. Igen, akkor így elvesznek. És hogyha csupa ilyen típusú embert hoz be maga mögé, mert nem az a baj feltétlenül, hogy egy vezető ilyen, hanem hogy legyenek olyan társaid, akik segítik azt, hogy ezt irányítják, vagy rendbe rakják, vagy rendszerbe rakják. Az ilyen típusú cégeknél az szokott a gond lenni, hogy nagyon nehezen és későn alakul ki a rendszer, és ettől aztán szétesik. Tehát mind a kettő, amiről beszéltünk, ugye, az egyik, aki nagyon ragaszkodott az ötleteihez, jelen esetben a Klára, és ő, aki meg ilyen, azt hittük, hogy majd most is lesz valahogy. Igen. Tehát nem volt megint nem volt egy igazán megfogalmazott, mit is akarunk, mi mit is tudunk nyújtani nektek. Azon gondolkodom, hogy ezek az ilyen vezetők, ők ez a ilyen kisvállalkozói attitűd, ez a mindent én próbálok, és én szabom az irányt, ti meg higgyétek el, hogy az jó lesz. Az, amikor ilyen haverok állnak össze, és akkor fú, de jó ötlet, és akkor de jó, mert most már együtt is vagyunk. Tehát sokszor ilyen egyetemről, amikor így kijönnek a fiatalok, akkor szokott ez lenni, hogy összeállnak. Igen. És aztán utána nagyon sok ilyen az úgy el is hal. Mert végül senki nincs, ugye, az szintén egy hiba, erről is nagyon sokat beszélgettünk már, amikor nagyon azonos típusú emberekkel veszed körbe magad. Ez különben, lássuk be, egy Viktornál is probléma volt, mert akkor mindenki bólogat, meg mindenki úgy gondolja, hogy ez így jó, de kellenek a kritikus emberek is, akik azt fogják mondani, hogy hát figyelj, nem rossz az ötlet, de vagy gondold át ezt is. És én ezt éreztem a Gergelyéknél, hogy talán ott se volt, vagy nem hallgatott rá. De nem tudom, miért nem. Hát voltak ott párton belül is urlódások, úgyhogy ott nagyon az ő személyén, amennyire én innen kívülről laikusként belelátok, ugye, hogy ez ott ment el ez a történet. Jó, hát akkor átvettük az 5 fő politikust, akire voksolni lehetett, és ezeket a vezetői attitűdöket. De beszéljünk most egy kicsit a fiatalokról, akiket már megidéztünk itt a beszélgetés elején, hiszen óriási szerep jutott nekik. Előkerültek úgy a semmiből, hogy ugye nagyon sokan most első szavazókként jöttek, egészen más attitűddel, más hozzáállással. Szerintem bátran kijelenthető, hogy rajtuk állt vagy bukott itt a Tisza győzelme, vagy a Fidesz veresége. Fogunk egy egész részt szentelni majd nekik, meg kicsit jobban körvonal, kik azok a fiatalok most egyáltalán, ugye annyi ilyen generációs betűjel van már, hogy ezt is tisztáznunk kell, hogy kikről beszélünk, de hogy így első blikre neked milyen olyan tulajdonság jött le, amivel számolni kell az ő esetükben. Igen, ő azért lesz érdekes, és ugye azért is beszélgettünk arról, hogy erről legyen egy külön podcast is, mert ők, akiktől tipikusan szenvednek most ugye a cégek, hogy kezeljék, hogy fogják meg őket, lojálisak-e, nem lojálisak-e, hogy motiválom, stb. Tehát ők azért lesz egy érdekes külön téma. Ami fontos velük kapcsolatban, hogy nagyon gyors élményekre van szükségük, nagyon sok információra van szükségük, és hogy azokon a csatornákon kell őket elérni, ahol ők mozognak. És ezt nagyon jól csinálta Tisza. Tehát, hogy ő ott volt mindenhol, ahol ezek a fiatalok ott vannak. Tehát nem lehet ma már, nem tudom én, tévében közvetíteni az igét, mert a mai fiatal nem néz tévét. De a csatorna az lehet, hogy kevés volt, hiszen a Vesztes Párt is ott volt ezeken a csatornákon. Költöttek is rá tisztességesen, ugye? Tehát itt azt hiszem a hang nem az üzenet. A hang nem az üzenet, igen. A nyelvezetük, hogy megszólítsák. Meg szerintem késő, tehát a gyorsaság, tehát az idő, az egy nagyon fontos faktor.
későn kapcsoltak rá a fiatalokra, tehát a csatornákon ott voltak, csak nem hozzájuk beszéltek. Igen. És a végén már ugye a kapkodás ment, hogy próbáltak olyan arcokat behozni, és erre mondom, hogy vakfoltjai voltak Viktornak, hogy nem mérte föl, hogy akiket behoz, azok azért nem biztos, hogy a legpozitívabbak a nagy többség számára. Igen. Tehát az, hogy neked szimpatikus volt, mert te amikor fiatal voltál, ő akkor énekelt, az nem biztos, hogy a mai fiatalnak is az. Világos. Egy üzenet a vezetőknek a fiatalokkal kapcsolatban, aztán ahogy említettük, ugye lesz erre egy külön rész. Mindenképpen az az üzenet, hogy számolni kell velük, nagyon fontos számolni velük, de nagyon jók ők, tehát egyszerűen csak nyitottnak kell lenni feléjük, meg kell ismerni őket, mert ők akarnak nyitottak lenni az idősebb generáció felé, vagy a szenyorabb, most ne idősről beszéljünk, igen, a szenyorabb generáció felé, de nagyon sokan elzárkóznak tőlük. Oké, akkor beszéljünk arról, amit szintén a felvezetőben elmondtunk, ugye, hogy hogyan kell szépen kultúráltan nyerni, kultúráltan veszíteni. Ez valóban itt is meg lehet találni azokat a céges párhuzamokat. Teszem azt egy projekt esetén, nem ez a csapat kapja, a másik csapat kapja. Hogyan kell ezt kultúráltan elviselni a veszteséget, és kultúráltan megélni a győzelmet. Kezdjük itt megint a vezetővel, hogy mit csinál ilyenkor a jó vezető, és hogy viselkedik a csapatával, meg a vesztes oldallal. Hát értelemszerűen egy jó vezető az képes gratulálni annak, aki nyert, képes levonni a tanulságokat, amiért ők vesztettek, és egyszerűen, nem tudom máshogy mondani, kedvesen vezeti le ezt az egészet, viszont nagyon odafigyel az embereire ebben a helyzetben. Mert ő ugye elhitette ezekkel az emberekkel, hogy mi nyerni tudunk. És ha nem tudtunk nyerni, akkor azért ez egy óriási csalódás. És ezt a csalódást kell oldani. Tehát ez nagyon fontos. Mert ilyenkor az emberek ebben a kínjukban, vagy nem is tudom, mit mondjak, nagyon különbözőképpen kezdenek el viselkedni, és ezt láttuk is. Van, aki támadóvá válik. Van, aki kimondottan agresszív lesz, és elkezdi, hogy itt biztos valami csalás volt, itt biztos valami nem volt fair. Van, aki visszahúzódik, eltűnik, tehát nem tud mit kezdeni a helyzettel. Akkor van, aki azért szintén tud gratulálni, tehát ne csak azt mondjuk, hogy negatívan reagálunk erre az egészre, de mindenképpen az nagyon fontos, hogy legyen az vezető, vagy nem vezető, de a veszteség, és a nyerés is, de a veszteség különösen egy nagyon erős érzelmi reakciót vált ki. Tehát ott fekete és fehér működik legfőképpen, tehát nincs köztes állapot. Cégen belül azt gondolom, hogy ezek a lelki állapotváltozások nem nagyon férnek bele. Tehát ugye ezeket elég gyorsan és elég hatékonyan kell a vezetőnek lekezelni, ott nem lehet túl sokáig durcizni. Tehát az élet az megy tovább nyilván. Hát igen, lehet, hogy elvesztettünk egy projektet, de ott van a többi, amivel menni kell, megjönnek az újabbak, ahol szintén pályázunk, vagy nem tudom, milyen üzleti esemény. Hát igen, vagy tudok neked olyan példát mondani, hogy láttunk olyat, hogy volt egy vezetői pozíció lehetőség egy cégben, amit 2 ember megpályázott, mind a 2 senior ember volt, már régen a cégnél dolgoztak, értelemszerűen csak az egyik nyerte el a pozíciót. És akkor a másik tulajdonképpen így neki ment ennek a szituációnak, hogy de miért ő, de mert én meg ezt tudom, meg azt tudom. A lényeg az, hogy egy olyan ember, akit különben szerettek, meg elismertek, ott dolgozott 10 éve, átfordult egy teljesen negatív elítélésbe a viselkedése alapján. Tehát nem tudta kezelni a helyzetet. És ezek az emberek egy idő után aztán kénytelen, meg ők maguk is elmennek, mert ebben a közegben aztán nem tudják jól érezni magukat, hogy valóban ebbe igazad van egy cégben, nincs idő tökörészni, hogy akkor majd fölépítjük, mert most van rá 4 évünk, hanem tovább kell menni. Ilyenkor a lendület viszi, tehát az, hogy elismered a másikat, és újra lelket öntesz az emberekbe, ez fontos. Tehát, hogy ez egy lényeges. Amit viszont szerintem felesleges, tehát azt tiszteletbe kell tartani, és ez így a választásnál is így volt. Nem tudom, hogy neked voltak ilyen ismerőseid, hogy megvolt az eredmény, és akkor a rákövetkező napokban kiraktak mindenféle posztokat, hogy ők nagyon szeretik a másik oldalra szavazó rokonaikat, családtagjaikat, barátaikat, és hogy tényleg most már szűnjön meg ez az ellentét. Nem kell ez szerintem ilyenkor. Tehát azt tiszteletbe kell tartani, hogy neki vannak érzései. Igen.
olyanok, amilyenek, neki joga van ahhoz, hogy így legyen, majd ez szépen meg fog oldódni. Tehát ők is észre fogják venni, és el fogják fogadni, hogy mik voltak a hibái a saját csapatának, és be fogják látni. Aki nem látja be, az én láttam ilyet, és sajnos lehet, hogy lesznek ilyenek, az, aki nem tudja ezt földolgozni, tehát aki annyira komolyan veszi ezt az egészet, igen, azok sajnos depressziósok lesznek, vagy tényleg így teljesen beburkolóznak ebbe az egészbe, és nem akarnak semmit látni a való világból. De sajnos ez cégekben is van, tehát ez főleg ilyen kinevezéseknél, hogyha nem te kapod meg, ha igen, nem te nyered el. Én azt szoktam mondani, hogy és ez így van a barátságokban is, vagy bárhol, hogy amikor jön egy nehéz szituáció az életedbe, akkor látszik meg az igazi arcod. Mert szokták azt is mondani, hogy ha hatalmat kapsz, ha pénzt kapsz, akkor az emberek kifordulnak magukból. Én nem gondolom. Akkor mutatják meg azt, hogy ők milyenek valójában. Aha. Addig viselkedtek. Bármi miatt. Tehát bármi miatt viselkedtek. Abba a pillanatban, amikor azt érzi, hogy most neki szabad, akkor elengedi magát. Ledobálja a láncait, igen. Érdekes, és ilyen igen, a veszteség is. Nézzük meg a győzteseket, itt már utaltál rájuk egy-két poszter erejéig, ugye? Tehát, hogyha itt a vezetőkre vetítjük ezt a viselkedést, meg egyáltalán, hogy ki hogy viselkedjen a siker után, az nyilván egy összetettebb kérdés. Igen, a nyertes értelemszerűen örül, hát persze, hogy örül, neki arra kell vigyázni, mert itt is aztán nagyon különbözőképpen szoktak emberek örülni, és legyen az megint egy projekt elnyerése, egy társas játékban, hogy nyersz. Hát az egy jó leképeződés. Igen. Vagy tényleg megnyersz egy pozíciót, vagy megnyersz egy választást. Tehát ilyenkor van, aki nagyképűvé válik, lekezelővé válik, van, aki nagyon tudatosan szerény, és ebben a működésében próbál tovább menni. Lehetett látni különben, most oda megyünk, hogy Magyar Péter, hogy ő is azért nagyon próbált uralkodni. Tehát persze örült, meg persze, elmondta a klisé mondatait, de gondolom, hogy sokkal jobban örült belül, de ezt nem akarta ilyen szinten kimutatni, mert nem akarta megbántani azokat, tehát ezt tudatosan csinálta, és tudatosan volt szerintem felépítve. Mindenki nem táncolhatott a színpadon. Igen, így van, mindenki nem táncolhatott a színpadon, igen, de az is jó volt, mert az is a helyén persze, volt, tehát persze, hogy az úgy rendben volt. A lényeg az, hogy ilyenkor a legjobb, hogyha kapcsolatot keresel az emberekkel, ha biztonságot nyújtasz nekik abban, hogy megyünk tovább, normálisan megyünk tovább, és nem esünk szét azért, mert most nyertünk. Még egy utolsó gondolat a közkatonákról, hogyha lehet így nevezni. Nem akarok kisember, nem szeretem a kisember, nagyember. Jó, oké. Megjelöléseket. Szóval azokkal, akik esetleg most akkor maradva a politikánál kormányokon és pártokon átívelően dolgoznak, és most kapnak egy új vezetést, új valakit, ehhez kell alkalmazkodni. Ez nyilván cégben is bőven felelhető, menedzserek jönnek-mennek, vezetők jönnek-mennek, velük mi van? Hát értelemszerűen ez megborítja általában a szervezeteket, főleg ha egy régi vezetőnk volt, szerettük őt, vagy lehet, hogy láttuk a hibáit, de akkor is elfogadtuk. Ugye egy csomó olyan ember van, aki azért lojális, mert egyszerűen az egy kényelmes dolog is. Tehát sokan azért szeretik az autokrata vezetőket, mert akkor nekik nem kell gondolkodni. Igen. De ezt most nem negatívan mondom. Nem, egyszerűen feketén kapja igen, az utas, és azt csinálni kell, végrehajtom, kész a munkám. Így van, igen, így van. Tehát ez nagyon nehéz, és ez egy nagyon érdekes jelenség volt, ugye, amit mondtam az elején, most 2 héttel vagyunk a választások után, az 1 héttel ezelőtti állapot a cégeknél. Nagyon-nagyon nehéz volt a vezetőknek. Azt meséltem, amikor benn voltam nálatok a Millás reggelibe, hogy volt cég, aki ugye 13-át kiadta szabadságnak, igen, éppen azért, hogy mindenki örüljön vagy tomboljon, de hűljön, így van. De arra az egész hétre rányomta a bélyegét, tehát tulajdonképpen a cégek szinte nem dolgoztak. Mert ezeket a helyzeteket próbálták valahogy kezelni. Nem is az, hogy kezelni, mert most nem arról volt szó, hogy nekiestek emberek egymásnak a folyosón, de hogy volt egy feszültség a cégekben. Nagyon nehéz újra gombolni ezeket a dolgokat, tehát ez biztos, hogy hetek, és én azt gondolom, hogy szépen lassan megyünk ki belőle, de mire minden lenyugszik, az a nyár vége lesz, amikor ezeket elfelejtjük, de visszatérve a kisember, ugye nekik a legrosszabb, mert nekik
egy cégben például együtt kell dolgozni mind a két oldalnak, Igen. tehát az ott egy nagy feladat, és az ott egy intelligencia kérdése szerintem, hogy ezt hogy tudjuk kezelni. Tehát, hogy ez mindenkinek megint csak azt üzenném, amit a Millás reggeliben is, hogy azért ne kezdjünk, tehát ne vegyük ezt ennyire véresen komolyan, mert hogy nem mi fogjuk meghatározni innentől kezdve. Egy vezető tudja katalizálni, hogy milyen gyorsan simuljanak össze a táborok? Tehát, hogyha oldalak alakulnak ki, szerveződnek a szervezeten belül, a munkahelyen belül, akkor hogy lehet azt oldani? Vannak erre receptek, megoldások? Szerintem nincs rá recept, és én egy vezető helyébe, nem biztos, hogy ez a jó megoldás, de én mégis ezt ajánlanám, szerintem békén kell most hagyni az embereket. Szépen ezek maguktól meg fognak oldódni, tehát azért mindent nem neki kell megoldani. Az, hogy mondjuk cégvezetők kiadták a 13-át, azzal megoldott, ő tett valamit ezért az ügyért. Most ő azért, főleg egy nagy cégnél, ahol dolgoznak több százan, most nem mehetsz oda minden részleghez, és nézegetheted, hogy most akkor ott jó, hogy persze a részlegeknek is vannak vezetőik, és akkor... Hát bíznia kell abban, hogy felnőttekkel dolgozik, és hát talán igen, nem viszik be a munkahelyre ezeket. Hogyha nem, akkor be kell vonni. Tehát ha valaki nagyon extrémen viselkedik, mert ilyen lehet, hogy valaki nagyon extrémen, vagy visszatérően újra és újra kötözködik kollégákkal, akkor meg kell próbálni bevonni a HR-t, meg kell próbálni külső szakértőt bevonni. Semmiképp nem az a megoldás, hogy most rögtön kirúgjuk, mert nem viselkedik úgy, ahogy mi szeretnénk. Igen. De hogy az fontos lenne, hogy visszatérjen az a normális állapot, hogy a politikát nem visszük be, a nézeteinket nem visszük be a munkahelyünkre. De vissza is fog ezt térni. Hát akkor ráncsuk össze egy kicsit ezt a párhuzamot, szerintem elég érdekes módon közelítettünk a választásokhoz, politikusokhoz, az abban szereplőkhöz, és próbáltunk valami hasonlóságot találni ugye a cégek életében. Tehát egy kis összefoglalást adunk, meg egy kis muníciót a vezetőknek, mondjuk egy ilyen egymondatost, amit betehetnek a kis irattáskájukba, igen, útravalóként. Igen. Hát én azt gondolom, hogy az nagyon fontos, én mindig azt szoktam mondani a vezetőknek, amikor arról beszélgetünk, hogy kell vezetni embereket, hogy mindenki próbáljon önazonos maradni. Tehát ha valaki kevésbé bízik, akkor ő neki a hierarchikus és a picit kontrolláltabb működés fog működni. Azt majd el fogja dönteni az élet, hogy ez meddig tud működni abban az adott szervezetben, ahol ő van. Az, aki nagyon demokratikus, az sosem lesz olyan, hogy ordibálni fog, mert megint csak nem lesz önazonos, és nem fogják akkor őt komolyan venni. Tehát az emberek pillanatok alatt fölmérik a vezetőkről, meg egymásról is, hogy mi az, amit megengedhetsz a másikkal szemben, mi az, amit nem. Tehát mindenképpen a muníció az, hogy nagyon sokféleképpen lehet, és ugye itt most megmutattuk a különböző típusokat, léteztetni vagy működtetni cégeket, és mindegyik működik. A kérdés az, hogy melyik tud igazán továbbfejlődni, melyik tud innovatív lenni, tehát mondjuk egy hierarchikus szervezetben sokszor az a gond, hogy elvész a rugalmasság, meg az innováció. A nagyon kreatívban, amiről beszéltünk, elvész a rendszer és a határidő. Tehát ezeket kell mindenkinek fölmérni, hogy te milyen vagy, ennek mik az előnyei és a hátrányai egy működésben, egy cég működésben, amikor egy csapatot vezetsz, és akkor igazából olyan embereket keresel magad mellé, amik a te hiányaid. És akkor az egész szépen össze fog állni. Tehát soha nem az a jó, ha csupa olyan ember van veled, aki tök ugyanúgy gondolkozik, és ugyanúgy működik, meg gondolkozhat hasonlóan, csak ne ugyanúgy működjön. Tehát van, aki ugye Excel tábla imádó, és van, aki meg tényleg a kreativitásban nagyon erős. De mindkettő kell. Tehát nem lehet olyan, hogy valamelyik nincs a cégben, mert akkor egy idő után az nem működik. Hát nagyon köszönjük, hogy beszélgettünk ezekről. A nézőknek, hallgatóknak köszönjük a figyelmet. Ha tehetitek, iratkozzatok föl. A Millás reggeli YouTube csatornájára ott értesülhettek az újabb epizódokról. Legközelebb HR percek majd júniusban lesz, és ahogy azt többször elmondtuk ebben a részben, a fiatalokról fogunk beszélgetni. Sziasztok!